Minden igaz, újra élő adásban vagyok. Hello, hello, sziasztok, kedves barátaim! Én Jani vagyok, és ez a Maja Games, köszöntelek benneteket. Itt tartunk a Victoria 3 gameplay sorozatunk 32. részénél, Poroszországgal, ahol folytatjuk nagyra törő terveinket. Na szóval, mi is történik éppen itt aktuálisan? Szerbusz András, szia! Örülök, hogy itt vagy. Szia! Na lássuk csak, hogy mi is történik itt valójában. Ugye rájöttünk arra, hogy mindenféleképpen békének kell, tehát hogy nem szabad háborúba lennünk akkor, hogyha egy protektorátusunknak szeretnénk csökkenteni az autonómiáját, hogyha ugye mi az már, tehát hogy bábállammá tegyük ugye tehát háború útján az adott protektorátusunkat, szóval ez a játékmechanika egy picit megköt minket. Aztán, hogy mi lesz így az egésszel. Tehát ugye Oroszországot próbáljuk mindenféleképpen beszínezni a mi színünkre, hogy ugye legyen közvetlen háborús határom majd Kínával, hogy Kínát elkezdjük feldarabolni. Ezen kívül ugye most jelenleg van egy érdekes fejlemény, Szerbusz Attila újra, szia! Miton? Szerbusz, szia! Üdvözöllek itt a Maja Games-en. Szóval, és van egy új érdekesség, fejlemény, hogy ugye Andalúzia, aki az én bábállamon behívott egy obligationért cserébe a spanyolok ellen, akik az én protektorátusom, hogy védjen meg őket a spanyol agresszióval szemben, itt 1916. január 3-án a játékban. Na most, mi lesz így ebből? Most a probléma itt a következő. Hogyha én ezt elfogadom, akkor a protektorátusi státuszt valószínűleg Spanyolországgal elveszítem, mert ugye háborúban leszünk. Avagy, mert ugye milyen obligation jövök, tehát én követelni nem tudok, tehát nem tudom akár azt követelni, hogy ha egyáltalán lehetne követelni, hogy mondjuk akkor csökkentem az autonómiáját a spanyoloknak. Tehát ezt ugye akkor lehetne, hogyha mondjuk a spanyolok beszálltak volna az olaszoknak az oldalán mondjuk például, és akkor lehetett volna akkor követelni az autonómia csökkentést. Szóval ez így nem járja, tehát muszáj vagyunk mindenféleképpen békében lenni. Ám viszont engem nem zavarna alapesetben, hogyha Andalúziát elveszíteném, mert hogyha a spanyoloknak teljes mértékben csökkentem az autonómiáját, akkor Andalúziával együtt ugye az egész spanyol rész ö, mi az már bábállammá válik, szóval nincs ezzel különösebb probléma. Tehát így ezáltal én azt mondom, hogy nem fogadom el az obligationért valót, tehát én nem bánom, hogyha tényleg Andalúziát elveszítem, annyi, hogy én visszaállok ezzel a sereggel ide, átmászok, aztán lejátszák egymás között, engem a többi különösképpen nem izgat. No, oké, tök jó, hogy itt vagyunk. Na lássuk akkor, hogy mi lesz. Ugye elkezdtük intézményrendszerben ugye bevezetni egy fokkal jobbra a munkavédelmet, hogy mégis csak azért jobb legyen, és technológiában pedig ugye próbálunk az autógyártásra fókuszálni, hogy most már azt is elkezdjük, és ezen kívül ugye nekünk elvileg most van rengeteg rádiónk. Na most a rádiókból... Na, hol vannak a rádióink? Elvileg van rengeteg rádiónk, ha csak nem rúgdosták ki azóta az embereket. Már pedig a nyakamatra, hogy kirúgdosták az embereket. Itt van rádióigény, ennyi. Aha. És miért? Maxon szalad Brandenburgba? A francokat. Egyáltalán nem. És rúgdossák ki az embereket. Szóval amondó vagyok, hogy akkor lehet, hogy a hadsereget akkor modernizálni kéne most már tényleg. Na lássuk, hogy akkor ez hogy működne. Neked miért csökken az organizációd? Na mindegy. Először... Ó, hello, sziasztok! Mosón Maciand me. Szia! Experiment 1006. Szerbusz, szia! Üdvözöllek itt a Maja Games csatornán. Ki van még itt? Jeremy, szerbusz, szia! Vagy Jeremy. Nem tudom, hogy jól mondom-e. Szia, üdvözöllek téged is a Maja Games csatornán. Jó, szóval Andalúziát igazából elengedjük, meghagyjuk a spanyoloknak, hogy anektálják. Na, mi újság van itt a partra szállással? Jó messze vagyunk még mi? Te jóságoség.
Nagyon messze vagyunk. Nagyon-nagyon messze vagyunk. Squishy, szia újra! És a filmtechnológia is megvan, 5% presztízs. Juhú! Na, akkor egy kicsit nézzünk körbe, hogy mi van a technológiákkal. Itt errefelé. Jó, azt úgy hanyagoljuk. Viszont az üveggyártást azt szeretném, hogyha pörögne. Kerámia. Aha, és akkor üvegből kevesebb lenne. Leadből kevesebbet használna. Azt úgy hagyom inkább, ahhoz nem nyúlunk. Jó, az acélt azt mindenféleképpen megnyomjuk. Mert azt kell. Ja, nem, ez szerszám, bocsánat. Ez szerszám. Na jó, nem baj. Árammal nem működik rendesen. Itt az acéliparom. És itt a motor is, ami árammal mehetne. Az nagyon jó lenne. Én azt nagyon szeretném, hogyha átállnátok rá. Jó, az úgy marad. Olaj, acél. Hát... plusz 7,6. 25. Van olajam amúgy. Jó, ahhoz most nem nyúlok kivételesen. Na. Természetesen itt minden max technológián megy, nézzenek oda. Jó, a többiek meg úgy látom, hogy igazából érdemben. Legyen filmiparunk is. Hello, sziasztok! Üdv itt a Maja Games csatornán. Hello. Szia, Máté! A dinasztia sas szeme. Szervusz, szia. MGK, szervusz, téged is köszöntelek. Sziasztok. Jó, oké, oda átmegyünk, jó lesz. Jó, egyelőre így jók vagyunk. Na, piacunk így hogy néz ki? Miből mennyi van? Acél kezd megint drága lenni. Jó, aranybányák megvannak, akkor utána lehet, hogy felhúzunk egy kis acélt is. Sőt, én ennek már most nekiállok. Na lássuk. Produktivitása hol lenne jó? Hesszébe. Az igen, 63. Akkor az azt jelenti, hogy mennyi az 2,5, 10, az 25. Hát akkor... Hesszébe egy 20-at légy szíves, és utána, sőt, manókat, még többet. 50-et. De előtte csinálunk oda pár darab vasutat Hesszébe. Na. Hesse, hol vagy Hesse? Mindig elfelejtem, merre van Hesse. Itt van Hesse. Mit tudom én, mondjuk egy 5-öt. Úgy. És akkor azt az 5-öt 1, 2, 3, 4, 5. De ugye az aranybányakat fogom előre venni. Jó. És akkor most gyártsd le az aranybányakat, utána mehet ez. Nagyon jó. Jó. És akkor lesz acélgyártásunk. Haladok, igen. Próbálkozok. Sziasztok, újonnan jövök. Üdv itt a Maja Games csatornán. No. Kössünk már békét. Mi van? Ja. Jó, ezt intézik az olaszok saját maguknak, ez engem nem érdekel. Jó. Oké. Itt ez ki fog törni, ez a háború. Ezt itt lerendezik, Andalúziát el fogom veszíteni. Nem baj. Ez nem feltétlen baj nekünk. Amúgy törvények, ha már itt tartunk. Érdekes. Hogy vissza autokráciába? Hát igazából
Ezt még lehet, hogy kitámogatja. Érdekes. Hadd szóljon. Nézzük csak meg. Koncesszióra jutok. Hát csak kíváncsiságból. Mert miért ne? Miért ne? Aha. Aha. Legyen ez? Na, majd mindjárt meglátjuk, hogy mi lesz ebből az egészből. 16 a 83-hoz, hát nem éppen közkedvelt egy ötlet. Jó, legyen 25%-kal több, mert miért ne? Mert miért ne? Na, Mizu, hajók, na jó van, most már mentek. És nagyon szeretném, hogyha itt most már ezt rendeznétek, mert már nagyon unom a háborúkat, mert itt most tényleg egy kicsit rendeznem kell megint újra a dolgokat. Aha! Aha! Jó, akkor viszont supply-okra átkattanunk. Nehogy nekem mínusz legyen belőle. Nagyon remélem, hogy nem lesz belőle mínusz. Na, választások. Na, lássuk. Konzervatívok. Ti kaptok, tessék. Csak azért, mert szeretném az egy pártrendszert bevezetni. Jó, végre úgy néz ki, hogy átér a hadsereg. Nagyon jó, és akkor itt ezt rendezzük. Hajók. Nem akartok itt maradni? Maradjatok már itt. Jó, kösz. Úgy. Nagyon jó. Oké. Na. Ez micsoda? Ebbe benne vagyok. Jó lesz, jó lesz, jó lesz. Jó, muszáj vagyok, igen. Aha. Jó. Akkor, ha csak így. Bőven elég az is. Nagyon jó. Na, Gaboni lázadást levertük végre valahára. Még egy háborúval kevesebb. Ez az olasz, ez megy. De mi lenne akkor, hogyha ezt itt felgyorsítanánk egy kicsit? Tessék. Kicsit felgyorsítjuk a dolgokat. Jó, választás, még mindig. Sebesült lesz, így lesz, úgy lesz. Hát, mit tudom én. Legyen sebesült, hát bánom is én. Jó, jó, jó. Egyelőre jók vagyunk. Na, ezt intézzük, légy szíves. Ja, hogy visszacsatolódott Oroszországhoz. Ó! Jó, ez is megvan. Igen. Itt ez meg el van foglalva, nem? Na gyerünk. Na gyerünk. Mi van itt a választásokkal? Legyen a katonaság, jó lesz az. Jó, nagyon jó. Spanyolok ütik Andalúziát. De érdekes dolgok lesznek még itt. De érdekes dolgok lesznek még itt, mások nincsenek itt, és ugye az egypártrendszernek nekiálltunk bevezetni 1916-ba. A császárságba. Jaj, ne, nem most lázadjatok az ég szerelmére. Légy szíves. Komolyan mondom. Jó, Home Affair 4-esen van. Jó, akkor ti légy szíves. Szálljatok partra itt. Ez melyik? 9-kel. Úgy.
Te mit csinálsz? Te mit csinálsz? Aha, hogyne persze. Jó, na jó, oké. Hát én ezt nem hiszem el, komolyan mondom. 130 nap? Most onnan végig gyalogolsz oda? Most szórakozol velem? De... Jó, akkor. Akkor. Ide légy szíves. Na még egyszer. Nem hiszem el. Naval Invasion South is done. Hát ez röhely, komolyan mondom. Hát ez hihetetlen. Mátyás Föld, szervusz, szia, üdv újra itt. Örülök, hogy itt vagy. Ha megteszitek, hogy dobtok pár lájkot, akár megosztjátok az élőadást, hadd tudja a TikTok, hadd tudják a többiek, hogy itt vagyunk, jelen vagyunk a majások, és éppen paradoxoznak, Victoria 3-aznak, azt nagyon szépen megköszönöm. Hát, ha megmutatja másnak is. Legyen. Na, mi van a választásokkal? 2 nap még. És meg is vannak a választások. Az igen. Nem túl sok változás van. Őket be tudom tenni, és hogyha őket beteszem, az azt mondja, hogy nem. Jó, hát akkor a kormányzat az így fog kinézni. És Uruguayból találtunk, és beszélgethetünk újra 2-vel, akkor beszélgetünk veletek, meg beszélgetünk, mennyi kéne ebből? Ó, biztos, hogy nem, inkább koncesszióra jutok. Na, 24 a 65-höz. Meglátjuk, hogy mit tudunk ebből kihozni. Komolyan mondom, nem hiszem el. Hát ez nevetséges, esküszöm. Jó, akkor... Mit tudom én, ez a flotta... Ki nem várom, hát... Ez pattanjon át, 31 nap. Ez mindjárt jobb. Ja, de ezzel nem fogok tudni Naval Invasion-t indítani, mert ugye én már indítottam oda. Így van. Így van. Hogy az étterelmérát nem hiszem el. MGK, szervusz, szia. Láttam valamikor egyik videót, és nagyon megtetszett a játék. Na hát eznek nagyon örülök. Ajánlom figyelmetbe amúgy a Paradox játékokat, nem tudom, hogy ismered-e. Valaki, aki nem te vagy. Szervusz, szia. Üdv itt a Maja Games-nél. Tehát ajánlom figyelmetbe, nem tudom, hogy ismered-e mondjuk a Crusader Kings-et, vagy a Hearts of Iron-t, vagy a European Universalis, ez mind ugyanaz a gyártó, a Paradox gyártja. Na, hát akkor nem áll messze tőled ezek a játékok. Ajánlom figyelmetbe a Victoria 3-at is mindenféleképpen. Ez nem mondjuk egy HOI 4, tehát a Hearts of Iron 4, tehát ugye a Hearts of Iron 4 az sokkal jobban hódításra van kitalálva, ez inkább ugye az iparosodáskor a gazdasági játék inkább, de hát amit látod azért lehet itt imperialista dolgokkal bohóckodni. Amúgy, Kanada. Neked meddig van iszén? Békém? Sem eddig. Még Dominion. Én benne vagyok, hogyha Dominion leszel, annak én örülök. Nagyon kedvelem azt a gondolatot. Annyi, hogy te most már rájál át erre. Így. Jó, itt átállunk. És az Ausztráliánál akkor vége van, és kilázadt. Az igen. De akkor most békében vagyok? Most békében vagyok.
De nem, mert ott benne vagyok egy diplomáciai játékba. Jaj, Istenem, nem hiszem el! Miért nem engeded még mindig? Diplomáciai játékban van benne. Ebbe a játékban van benne. Vagy milyen játékban van benne? Most béke van? Most béke van? Miért nem engeded? Mert még mindig ott az amiatt? Ez így komoly? Ó, az a 68 000 akkor. Szépen ideig hazabattyog. Gyönyörű amúgy. Ideig hazabattyog. Mindegy. Oda. Ez a 60 hajó akkor meg oda. Sőt. Ezt a 60 hajót inkább ide küldöm. Ezt a 120-at pedig... Jó, megvárjuk míg felfejlődik a hadsereg, sőt... Akkor most már azt mondom, hogy pif, hagyd szóljon. Ez mi? Megvan a Hói, meg a Crusader is, nagyon szeretem őket. Na, jó van, akkor örülök neki. Örülök neki. Ha tényleg tetszik a tartalom, szereted ezeket a játékokat, kérlek kövess be, iratkozz fel a YouTube csatornámra és MGK. Várlak a Discordra is, szokott lenni multi is amúgy. Alkalomattán, pont itt van András is, Nagy Viktória 3-as ő is, meg Nagy Crusader Kings-es. Szóval ajánlom figyelmetbe ezeket is. Szevasztitok, Citrom újra! Szia! Örülök, hogy itt vagy. Nem. Inkább ez. Nem fog az összejönni az egy pártrendszeres dolog, ahogy látom. Na és akkor a hadsereg. Jó, a hadsereg meg a ezek szerint fejlesztés alatt. Quadra. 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 Squad. Ezek meg már mennek, ha jól látom. Jó. Na végre! Autókat is tudunk most már végre gyártani. Ez egy nagyon jó dolog. Ami azt jelenti... Automotíva, arra akkor kattanunk is rá, az 3 év. És ez azt jelenti, hogy akkor autók, itt is vannak az autók. Hol lenne produktív? Bratiburgba. De azt mondja, hogy itt jobban. Nem baj, rakunk. Oda is. Meg rakunk. Bratiba is. Úgy. Hagy szóljon. Végre valahára. Megbizony, megérkezett az oszmán történelmes. Liminal World. Szerbusz, szia! Üdvözöllek itt a Majagés csatornán. Nem. Na, hát ha lesz egy pici nyugi. Azért a briteknél azért durva lázadás van. Érdekes dolgok lesznek ott kialakulóba. Karelia? Oroszország ellen. Szórakozol? Biztos, hogy nem. Mert nem tudok követelni. Szóval Karelia meg fog szűnni létezni. Jó, egyelőre jó. Mennyi rádióm van? Mert elvileg most be kellett indulni a rádiógyártásomnak. Brandenburgba. Aha. Jó, be is indult. Nagyon jó. Nagyon jó. Jó, akkor azzal nem lesz probléma. Hála az égnek. Na, az igen. Ezt is jó tudni. Titok citrom.
Szájgra álltunk át. Ja, igen, mert itt az asszaultok vannak, aha. Jó. Béke van, ugye? Jól látom? Jól látom? Igen. Oroszország. Ott van! Ott van! Ott van! Ott van! Tényleges béke kell hozzá! Na, adjunk az oroszoknak! Autonómia csökkentés. Gondolkodás nélkül. Aha, nem tudom, valaki jön, meg a portugálok jönnek. Én felőlem aztán. Oroszország nem fogadja el. Mi meglepő? Mi meglepő? Na, adjunk akkor nekik. Jó, jó, ez a sereg nincs mobilizálva, az nincs mobilizálva. Még a kiképzéssel várok. Kedves Oroszország, azért te még én tőlem kapni fogsz egy jó pár dolgot. Követelésként, mint például kapsz egy humiliation-t, biztos, ami biztos. Elkérek tőled annyi pénzt, amennyit csak lehet. Nagyon szépen köszönöm. Jó, és akkor oksmoksroroksot meg szeretném. De igazából lényegtelen, az már nem kell. Ha Puppet, akkor onnantól kezdve már nincs gondom rá. Az lényegtelen. Igazából ennyi. Igazából tényleges Puppetté akarom tenni. Kész. Semmi különleges dolgot nem szeretnék csinálni. És a hadsereg modernizálva lett? Modernizálva lett a hadsereg. Nagyon jó. Nagyon jó, és lehet, hogy akkor olaj- és automotívokat is fog kapni. Csak hogy még inkább jó legyen, csak ahhoz először meg kéne várni, míg itt felépülnek a dolgok. De szerintem attól függetlenül megkaphatják. Én úgy vagyok vele, hogy megkaphatják, szóval autó, vasút. Autó, vasút. Mennyi izdém van? Mennyi vonatom van? A vonat mondjuk az most éppen akad. Éppen akad, de hogyha modernizálom, és a transportra ráfektem, gyalogosan menni, mert ugye itt nincs kijelölve neki semmi. Hát kellenének azok az autók. Nem, így hagyom egyelőre, szerintem. Ezt szerintem egyelőre így hagyom. Szia Dezső újra! Szia, szia! Örülök, hogy itt vagy. Jó, na végre akkor neki esünk. Ó! Ó, neked nincs még beállítva minden? Nézzenek oda. Na jó, akkor nézzük végig a teljes hadsereget. Igen, igen, igen. Jó, az tök jó. Igen. Jó, akkor mindegyiknek megvan, ugye most csak a... 11 hét alatt már úgy mozgósítva van nagyjából a hadsereg. Meglátjuk. Meglátjuk, hogy mi lesz belőle. Bizonyám, hogy itt vagyunk. Ruben Lakatos egy. Szerbusz, szia, szia, üdvözöllek tégedet is itt a Maja Games csatornán. Jó. Ja, és ugye Kanadával akartunk még beszélgetni amúgy. Kanadának mekkora hadserege van? De lópikula, tehát Kanadával újra meg fogjuk ezt beszélni. Dominionnál fogjuk tenni Kanadát. Hát, oroszok. Nem fog menni. Jó, az a háború ott kitör, azzal nem tudok mit csinálni. Karelia visszalépett. És miért? Ja, azért, mert háborúba áll ugye Oroszországgal. És Karelia független állam lett, mert ugye nem szálltam be a buliba. Az igen.
A spanyolok meg közben annektálták Andalúziát, valószínűleg Katalóniának is neki fognak menni, azzal nekünk nincs különösebb problémánk. Amúgy, most ilyenkor akkor most megint nem tudok, mert ugye diplomáciai játékban vagyok. Így van. Jó, tehát ezt egyesével vagyok muszáj csinálni. Aha. Hát én felőlem aztán. Javítsuk velük a kapcsolatot. Miért? Ti már független állam vagytok? Nem, ti még háborúztak a britekkel. Át akarjátok venni a brit birodalomtól. Jaj, át kellett volna adnom a területeket. Elkapkodtam. Nem kelljen nekem már ezzel foglalkozni. Na mindegy. Na, kész lesznek az autók. 6 hét múlva. Ó, man, hagyjál már. Na jó. Akkor. 110 000 fős hadsereget üzembe helyezzük. Melyik van itt? 12. flotta. Úgy légy kedves azzal áthajítani. Őket is üzembe helyezzük. Az oda megy. Jó. Szerintem egyelőre ez bőven elég. Jó lesz ez, jó lesz ez. Amúgy nektek van olyan érdemi hajót? Itt a hajója nincs az oroszoknak. Nincs. Egy hajója. Az igen. Az igen. Jó, ők meg Finnország felé akarnak támadni, de akkor én amondó vagyok. Egy sereg, két sereg. Egy sereg, két sereg. Akkor mondjuk ez a kisebb. Jó, mindegy, ez a kisebb is, de az meg akkor jöjjön át ide. Jön ugye 12-kel. Jó, és akkor a 3 sereget átküldtem. A fővárost el kell foglalni minél előbb. És akkor nincs vele különösebb probléma. Jó. Egyelőre jók vagyunk. Nagyon jó. Na, hagyd szóljon akkor az orosz medvének az intézése. És én amondó vagyok, hogy autóból még gyártok. Akkor... De egy 10-et. Ide is egy 10-et. Ide is egy 10-et. Úgy. Na, ez egy pártrendszer nem fog működni sajnos. És elindult 1911. február 27-ével. Elindult a háború. A bábosításért. Úgy ott a főváros, oda légy szíves. Itt ez a hadsereg természetesen ugyanúgy a fővárost akarja ma... Na, mondom, ez a hadsereg ugyanúgy a fővárost jelölöm ki neki. Úgy, és ezzel a hadsereggel is természetesen a fővárost jelölöm ki neki. Úgy. Nem érdekel, hogy gyalogoltok oda, de menjetek. De menjetek. Na, jaj, de szépen néz ki. Jaj, de szépen néz ki. Jaj, az új modern sereg. Azt figyeljétek, hogy szórják őket. Az igen. De mit csináltok? Durrogtattok csak? Szegénykék. Hagyd szóljon. 78-as offense a 35-ös devhez. Mint kés a vajon, hölgyek urak. Megyünk át Oroszországon újra. Jé, de szép színetek lesz, kedves Oroszország. De szép színetek lesz. Jó, és akkor közben... Akkor én nekem...
Azt még nem tudom. Technológia megy, az nagyon jó. Úgy. Főváros, légy szíves, a fővárost. És a finnek fogják elfoglalni. Nekem ezzel nincs bajom. Küldik át a hadsereget, vezénylik át. De nem fog nekik menni. Hello, sziasztok, újonnan jövök. Üdv itt a Maja Games csatornán. Nem fog nekik ez menni. Na mi van? Esélyük nincs. De komolyan esélyük nincs. Semmi esélyük nincs. Egyesült a két front. Nagyon jó. Plusz 13-ban vagyok. Jó, készülnek még az autógyárak. Hol tartunk autókkal? Ha már itt tartunk. Ebből van nagy hiányunk. Jó, igen. Telefon, rádióból rendben vagyunk, és most már autóból is teljes mértékben rendben vagyunk. Ha én erre rányomok, akkor 50%-os organizációt veszítenek. Na majd legközelebb. Most már az orosz harc így fog lemenni. Viszont Kanadával beszélgetnünk kell mindenféleképpen, hogy dominionokká váljanak. Mexikó jön, és Amerika jön, azt mondja. Nincs ezzel gond. Én Kanadát akkor is megtámadom. Na, hagyd szóljon. Jó, még Dominion. Igen, Kanada megvan. Kanadánál csinálunk egy regime change-et is. Csinálunk egy humiliation-t. És kérünk tőlük egy valak pénzt. Ennyi? Hát nem vagytok tele. Neked miért nincs emberkéd? És neked miért nincs vezéred? Komolyan. Hihetetlen. Jó, te fogod megkapni supply-osat. Úgy. Nagyon jó. Jó, mobilizációba akkor megkapod. Tessék ezt így mindet. És mobilizáljuk a hadsereget. Jó. 57-esnek itt nincsen. Nézzenek oda. Egy ambush change. Na. Értitek? Csak én nem tudok beszélni. Jó. Nagyon jó. Te is kapsz akkor egy új emberkét. Tök jó vagy. Ezt is fejlesztjük. Jó. Nagyon jó. Ez igen. Jó lesz ez. Na lássuk, hogy az amcsik beszállnak-e. Mert ha beszállnak, akkor megnyírbálom őket nagyon durván. Briteknél hőbörgés, ez engem nem érdekel. A britek beszállnak. És ugyan ti mit szeretnétek? Úgy őszintén. Most ezt a lehető legkomolyabban kérdezem, kedves britek. Hogy ti ugyan amúgy mi a pékfülét szeretnétek? Most ti már független nemzet vagytok? Még mindig nem. De ez itt így ennyi. Jó, mindegy. Oroszország, Mizu? Oroszország annektálta ezt a bolt bábállamomat. Hello, sziasztok, újonnan jövök, üdv itt a Maja Games csatornán. Jó. Hát, ez nem fog menni, kedves oroszok.
Beszállnak a britek. Kaptak egy humiliation kezdésből. Nem normálisak szegénykék, de hát ők tudják. Mondjuk Guyanán Puppet. Guyanának elkérhetném itt ezt a brit Guyanát. Te hogy nézel ki, Guyana? Te olyan vagy. Nem. Itt van Guyana, és akkor... Ezt kérem. Tök jó. Santo Domingo, jó, oké. És akkor mondjuk Kubának. Akkor Kubának fogunk egy csomó dolgot adni. Kuba. Te vagy Kuba? Nem, te Honduras vagy. Te ki vagy? Te Kuba vagy. Na. Nem. Jó. Megkapja Jamaikát. Miért ne? Megkapja Jamaikát is. Stop. Ausztrália. Kuba. Na szóval. Azt is kapja meg Kuba. Kicsit megnyírbáljuk még a briteket. Miért ne? Ők szálltak be. Kapják a Bahamákat is. Milyen subjectek vannak? Jaj, nem már. Hagyjuk már, hát mi ez? Britektől? Öcsém. Mindegy, itt ezt elkérjük Kubának. Úgy. És akkor... A Pax History-ról hallottam-e? Nem hallottam, titok citrom. Nem. Kifejtenéd, hogy az micsoda? Mert ezt így tényleg nem vágom. Te ki vagy? Ausztrália. Ezt is kap. No, és akkor viszont... Úgyni, mobilizációba ezt megkapod. Mobilizállak. És téged szépen átzavarlak ide a 9. hadosztályjal. Tengerészeti hadosztályjal. Igen, lengyelek, mit szeretnétek? Belőlem aztán hőbörögjetek. Na mi van orosz fronton? Hogy látom, még mindig próbálkoznak. Több-kevesebb, inkább kevesebb sikerrel. Na, mit tudunk még hozzáadni a mi kis kanadai háborunkhoz? Amcsik nem jönnek. Nem merik meglépni. Jó, ezt a flottát viszont most már át tudom küldeni ide, hogy partra tudjak majd szállni. Belőlem kolonizálgassatok. Amit csak tudtok. Mondjuk az oroszoktól elkérhettük volna azért, de mindegy is. Ó, Puerto Ricói kommunista lázadás. Nézzenek oda. Itt 1917. augusztus 19-én. Ugye? Ja, jó kis neve van, titok citrom. Privátba küld már el nekem, kérlek akkor. Itt TikTokon. Vagy ha csatlakoztál a Discordra, akkor a Discordon, kérlek. Köszönöm szépen. Üdv az újonnan jövőknek is, üdvözöllek titeket itt a Maja Gamesnél. Na, tudunk még... Pakoljunk még bele valamit.
Mondjuk az angoloktól követelhetnénk pénzt. Ennyi pénzetek van, kedves Anglia. Nem sok. Nem baj, elköveteljük. Jó, az a hadsereg az oda fölmegy. Szerintem az 57 000, az bőven elegendő lesz oda. Komolyan mondom, nem hiszem el. Mit szórakoztok még velem ezzel a törvénnyel? Hát, fognak is. Fognak is sajnos. Jó, akkor nem. Acélt építettünk, üvegiparra van szükség. Távol nem feltétlen. Nem feltétlen, lőszerre van-e szükségünk? Nézzük csak meg a piacot, hogy állunk. Ó. Jó. Akkor miből van? Kevés. Neki állunk annak. Vasút. Meg szén. Mondjuk a szén az gyorsabb. Na, keresünk neki szénnek. Mondjuk... Húha! Hol van még ember? Na, az osztrákoknál mondjuk van ember. Na, tessék. Ausztriához egy 44 szénbányát azért fölhúzunk biztos. Lássuk csak meddig leszek Dezső. Jó étvágyat amúgy. Tehát ugye részek szempontjából ilyen ugye 1 óra, másfél órákat csinálok, de amúgy nagyjából ilyen, hát... fél 4-ig körülbelül addig leszek ma. Tehát fél 4-ig lesz live. Tehát még nagyjából 2 rész biztos, hogy le fog menni. Ha nem 3. Ó, persze, kérlek. Jó étvágyat. Jó. Jó, pakoljunk-e még bele valamit? Államosítás, tessék. Hűha, kemény 2 izé. Nem sok. Kanadának van hajója? Nincs. Britek, van hajótok? Mik? Ez mi? Hát én ezt nem fogom bekattingatni, hát ez gyengusz. Ez gyengusz, nekem ez nem kell. Az nekem nem kell. Jó, itt ettől megfosztjuk őket, a briteket. Sri Lanka. Sri Lanka az független állam. Akkor nagyjából a briteknek ennyi volt. Ez mi? Nem érdekel a piaca. Kanak. Mi lenne, ha Tidornak átadnánk ilyen területeket? Briteket egy kicsit még jobban megnyírbálni. Biztos, ami biztos. Na nézzük csak. Na, Tidor, neked hogy nézel ki? Te úgy nézel ki. Akkor mi lenne? Már most elfelejtettem mi, hogy néznek ki. Az ott ki? Az nem brit. Az se brit. Aha. Szóval még van brit terület. Indiának. Dehogy India, ugye? Így van. Brit Ceylon. Pegu. Átadjuk Pegut Indiának. Azt nem kell. Aha. Ezt is átadjuk. Pegut meg azt. Jó, itt van India. Hőbörgés van. Ó, nagyon szépen köszönöm a lájkokat. Simon szép, Johanna, sziasztok, üdvözöllek titeket itt. Ákos, Kövesdi, szia! Rendben, Dezső, várlak vissza.
tankoljunk, mi van még 42 pontunk. Valamit csak bele kéne még rakni, nem? Ezt itt elvesszük, oké, az egy dolog. Dánok, franciák, portugálok. Hát már szerintem már megnyírbáltuk őket bőséggel. Solomon Island. Meg Bungalunga. Na nézzük meg Solomon Islandot, meg Bungalungát még. Akkor hozzá. És akkor hogy néz ki Tidoré? Úgy. Te vagy Tidor, ugye? Így van. Úgy. Bungabingét. Azt. Solomon Islandot is. Szegény britek. Jó, és ez mi? Mindegy, megkapod ezt is. Nagyon jó. Nem! Ez mi volt? Most ez mi volt? Bennem kell egy új jegeret, meg ki van kopva. Northern Cambria. Ez hol van? Mit követeltem el Kanadától? Ezt itt? Jó, elköveteltem azt ott. Na jó. Jó félre kattintottam. Mindegy, azért még próbáljunk Tidornak adni valamit. Na. Tidor. Úgy ott van Kanak. Mennyi van még? 4 pontom. Tonga Bonga, vagy az. Akkor kapja meg Tonga Bongát. Úgy, kész. Na. Haladjunk, mert támadni kell! Grand Theft Auto versus Star Wars. Tervusz, szia! Üdv újra. Megüdv itt a Maja Games-en. Dominion of India, hagyja engem békén. Na, még valaki? Senki többet harmadszor? Amerika esetleg? Egy buli? Amúgy mi van az orosz háborúval, mert nem is nézzük. Igazából nem feltétlen mozgat meg minket a dolog. Esélyük nincs. Esélyük nincs. Próbálkoznak. Miért citává lőjük őket. Igen? Baltik állam rontja a kapcsolatot. Szegény mi? Ajjaj, ajjaj. Oroszország, erőltetned kell lesz még szerinted? Van ennek szerinted bármi értelme? Amúgy. Ez mi? Ki? Mi ez? Ki ez? Mindegy, lemegyünk oda. Trendet teszünk a magyaroknál. Nightfang! Szervusz, szia! Üdvözöllek tégedet is itt a Maja Games csatornán. Na, ezek szerint kitört a mi kis kanadai háborúnk. Na, hát akkor jöhet is a partra szállás. Megkapott mindenki mindent. Miért vagyok mínusz 1 millióba? Miért vagyok mínusz 1 millióba? Azt nem értem. Jó, telefon egy kicsit drága. Oké, az autóból most már följebb ment. Jó, rádióból is most már följebb ment. És Kanadának, meg ha jól emlékszem, itt a fővárosa? Nem. Itt a fővárosa? Nem. Hol van a fővárosa, te? Másképp csinálom.
Komolyan itt van a fővárosod, Kanada? Hogya? Hát jó. Hát akkor... haladjunk. Hát most nem tudok mit csinálni. Melyik ez? 5. hadosztály. 5-kel megyünk a Spartra, szállunk, kész. Jó. Ti megkapjátok azt, hogy ott van a fővárosa, szóval legyetek kedvesek a briteknek azt elfoglalni. Aztán jó lesz. Rich. Lidli. Szia, szia. Őt vittem a Games-en. Itt nem köszöntöttem még. Sanci. Szia, szia. Üdvözöllek tégedet is. Szia, Andris újra. András. Neked is üdvít. Na. Na azért. Nem tetszett az a mínusz. Ó, most már ez is megvan. Jó. Nagyon örülök neki. És hívjuk nincs. Oroszország, higgyétek el, nem jártok jól. Ami szocialista lázadás van, és a brazilokkal lejárt ezek szerint a békém. Vagy még nem? Nem, még nem. Még nem. 3 hét. 3 hét, és Brazília nagyhatalom. Sajnos nem esett ki belőle. Kár érte. Na, kedves oroszok. Ennyit kértem. Nem többet. Elfogadják, hölgyek, urak. 1917. December 5-ére az orosz medve beszíneződik a HRS színére, innentől kezdve minden geopolitikai befolyását elveszítette végérvényesen. Halleluja! Éljen a császár, éljen a birodalom! No, hála az égnek. Bocsánat, csak közben hívtak, azt ránéztem, hogy mi az, ki az. Jaj, de szépen néz ki! Jaj, de jól néz ki! Azt a mindenségit! Na, rendezzük itt mindjárt itt a francia dolgokat is. Jó. Nagyon jó, nagyon jó. Amúgy. Moszkva. Veled mizu. Téged be lehet kebelezni konkrétan. Most azzal nem szeretnék. Az a nagy zöld polt onnan eltűnt. De jól néz ki. Azt a mindenit. De tényleg. Jó, ezt rendeznünk kell, ezeket az ügyeket itt. Brazília. Kit kéne még, hogy kéne még? Portugáliával kéne beszélgetnem, de ők még nagy hatalom. Ők még nagy hatalom. Ja, kemény 3 épület. Ez nevetséges. Humiliation. Korszoljuk, és azt mondja, hogy 30% esély, hogy alapból megadják magukat. Úgy nem rossz. Az úgy nem rossz. Na, akkor viszont... Perzsia, veled mizu? Ó, kérlek. Gyenge vagy, mint a horvat. Jó, hogy vannak itt az interestek? Aha. Ez azt jelenti, hogy akkor én... ezt a hadsereg... Naj, nem már! Komolyan! Irány, mennyit tud ez vinni? 120-at. Jó, akkor ezt a 110 000-et. Menjünk neki Kínának egyből. Menjünk neki Kínának egyből majd.
Dorka Szabó, szia! Üdvözöllek újra. Meg itt, a Majakés csatornán. Humiliation. 30%, hogy elfogadják, még ők is. Na mindegy, mentünk egyet, az a tuti. Már nem szeretem, ha nincs mentés. Egyet mentünk. Apu neved meg, szervusz, szia! Őt vitt a Majakés csatornát, mentek éppen egyet. Na, elmenti még ma? Elmenti még ma. Nagyon jó. Jó. Mit lehetne belőlük kiszaggatni? Mongolokat. Mancsúriát. És rengeteg egytartományos területeket. Hát azért valljuk be, nem a legjobb. De Tibetet át kell venni tőle mindenféleképpen. Tehát az fix. Az fix, hogy Tibetet át kell venni. De ahogy látom... Hát akkor mi lenne, hogyha... kiesnénk egy Humiliation-nel? Elvileg Kína nem olyan erős. Tehát azért oké, hogy nagyon sok sereg van, de hát 6500, tehát gyenge, mint a harmat. Gyenge, mint a harmat Kína. Mivel menjek neki? Megyek Humiliation-nel, és akkor Paris-t meg itt elkezdem megetetni. Végül is? Miért is nem? Parisnek átadok itt pár területet. Jó, nekik megyünk Humiliation-nel. Úgy. És... nem érdekel. Legyen így. Úgy. Úgy. Ott is van. Ott is van. Nagyon jó. És akkor lehet oda szépen átvonulni. Úgy. Visszavesszük. Azt onnan visszavesszük. És 200 000 fős sereget azért oda. Majd 200 000 főt átdobok oda. Ez meg itt, hogyha rendezve van végre. Na, építkezni is kéne valamit közben. Sztén volt. Motor. Lássuk, hol van sok motor. Westfáliába. De van Flandersbe is. Wow. 17, akkor 18, 19, 20. 30, 40, 50. Úgy, egy kis motor. Motor industry még neki. Good night, szervusz, szia! Na, menjünk akkor Kína ellen. Biztos, hogy nem kapsz, semmit se kapsz. Meg már mi partra szálltunk? Vagy most mi a helyzet? Te mit szerettél? Nem kapsz semmit, hagyjál békén. Partra szálltunk már? Még nem. Nem baj, hát végig fogunk gyalogolni Kanadán, hát nem tudok mit csinálni. Jó, és akkor mi lenne, hogyha mondjuk akkor... ugye egy Tibetet add át. És ezt akárkit is add át. Úgy. Amit nagyon fogsz még nekem adni, ez így valaglóvé. Úgy.
És én mindig van 181 pontom. Return State. Oroszországnak visszaadunk egy pár területet, mert miért ne? Mert most már igazából eltethetjük az oroszokat is. Nincs ezzel gondunk. Jó, ezt visszakapják. Jó, egyelőre ennyi. Aztán majd meglátjuk. Meglátjuk, hogy mi lesz ebből. Olajat találtunk Dangesztánban. Na. Megrendezzük már a horvát kérdést, mert ez így nem állapot. Közben elventek is vannak. Miért menjek én vissza a rosszabbig? Nem. Hagyjatok békére hülyeségetekkel. Authority amúgy sincsen, de hát jó van, menjen még mínuszba. Nem számít. Jó, pár darab motort azért még összerakunk, biztos, ami biztos alapon. Igen, na most már elkezdett akadni a játék. Mégis... Hoppá! Kína visszalépett. Sikeresen megaláztalak, és ennyi? Meg humiliation-nel kezdtem neked. Aj, ne... Nem. Ezt nem akarom. Én ezt nem akarom. MGK, szerinted. És Dorka. Ti vagytok itt ketten, ha jól látlak titeket. Elrontottam magát a diplomáciai játékot, mert ugye nem raktam be plusz prime-okat, hogy ne akarjon Kína visszalépni. Visszatöltsem szerintetek, vagy várjunk 5 évet? Hogy újra neki lehessen menni Kínának. Ugye 1936-ig tart a játék, tehát ugye már az endgame zónában vagyunk. Már ugye nincs úgymond sok vissza játékidőben a játékban. Mit gondoltok? Várok, remélem kapok is választ. Hát jó. Na lássuk akkor. Mert ez itt Kínával, ez így nem oké. Ez így nem oké. December... De itt van, január 1, tessék. Visszamegyünk akkor most január 1-ére, 1918. január 1-re, ahol még elvileg még nem lépett vissza, és akkor szépen bekattingatunk pár Prime-ot, hogy tuti, ami tuti, ne akarjon kilépni ebből a háborúból. Igen, itt még benne van. Itt még benne van, ilyen petíciók, amiket nem érdekel. Jó. Jó, tehát ezért kell odafigyelni arra a diplomáciai játékoknál, amikor elindítatok egy háborút, hogy mondjuk például, tehát azért látszik, hogy Kína katonailag gyenge. Tehát hiába sok katonája 6600-as erőssége van, míg én nekem a teljes hadászatomnak jelenleg 24 000. És így ezáltal, ugye, hogy ne akarjanak visszalépni, a diplomáciai játékokban, hol van a diplomáciai játékom? Kína ellen, itt van. Mert ugye ez csak a fő követelésünk, de ha azt mondod, hogy már pedig ez is fő, ez is fő, ez is fő, és ezeket is kérem, akkor már nem feltétlen biztos, hogy vissza fog lépni. Marad 29 pontunk, ami nem egy hú de hú, de attól függetlenül már elég valószínű, hogy nem fog visszalépni. Tehát ezt így tudjátok elkerülni, hogyha itt ténylegesen háborúzni szeretnétek. Jó. Na, maradt 29 pontunk. Mit követeljünk tőlük? Van hajótok? Ami komoly. De semmi. Gyengék.
Nagy semmiük nincs. Hello, szia, Szilveszter. Szervusz, szia. Üdv itt a Majogés csatornán. Tutturutturutturutturuttu. Akkor még egy Conquested Far East. Te milyen színű vagy? Te ez vagy. Itt van Far East. Na lássuk. Mit lehetne tőle Ja nem, mert most itt ugye itt az oroszok kaptak. Liberételni meg már pont nem tudok. Nem bizony, mert az 30 pontba kerül. Akkor... Hehehe. Akkor... Miről mondasz le? Arról? Mondjál le arról. Az kész, hagyd szóljam. Olyó embargóz minket. Hát ez biztos minket befolyásol. Hol van Olyó? Itt van. Itt van Olyó. Ez minket valószínűleg nagyon befolyásol. Na, közben partra szálltunk. Végre Valahára. Ami azt jelenti, hogy ennek a hadseregnek merő egyszerűséggel azt mondom, hogy légy oly kedves idáig gyalogolni. Aztán azt a területet lehet, hogy el se kérem. Tök fölösleges igazából. Na, a dél-afrikai szocialista lázadás az közbe kitört. Intézzétek kérlek. Ezzel nem szeretnék többet foglalkozni. A szerbek is hőbörögnek, akkor ezek szerint ez egy szerb lázadás amúgy. Nem baj, igen, tényleg az. Jó, hát... Most mi van? Kedves britek, mi lenne, hogyha... Kedves britek, mi van veletek? Már nem sokáig fog ez nektek tartani. Jó, egy mombazai szocialista lázadás is van. Sarkadi Józsefné, Anita Szabó, meg a sok kis smile is D betű. Szia! Üdv itt a Majogés csatornán. Hopp, vége a fegyverszünetem ezek szerint Amerikával is. És Amerikával van védelmi paktuma Brazíliának. És Brazília még mindig grétpó. Brazilokat nem fogom tudni ennyivel magamra. Itt mit tudok csinálni? És itt mit tudok csinálni? Komolyan nem tudok megtámadni itt senkit? Na ne idegesítsetek. És nem. Nem, meggondolom, nincs befolyásom. Mi? Hát itt van a hadsereg. Miért veszitek puszat? Itt a hadsereg, egy 56 000-es hadsereg. Aminek megadjuk ezt is, tessék. Sőt, mindenkinek megadjuk, most már nem szórakozok ezzel. Úgy. Igazából már csak ő volt. Nem érdekel. Megoldjátok. Ugye ezt nem szabad csinálni, mert így az organizáció látjátok 25%-ra leesett, tehát ott van mindjárt egy 56%-os offense és defense mínusz, moral recoverrel, meg mindennel együtt. Tehát mozgósítás közben azért ezt nem érdemes megcsinálni, de jelenleg nekünk, minket nem befolyásol a dolog igazából. Na, mechanikus farmokat is kitaláltuk, alias az kezdő traktorokat. Ez is megvan. Na jó van, hölgyek, urak! Elmegyek szünetre. Jövök egy bő negyed óra múlva, szerintem. És folytatjuk akkor a mi kis játékunkat, hódításainkat. Amúgy Perzsia. Perzsia meg a törökök. Egyiptom. Vannak még itt jó falatok. Jó van, vannak még itt. Na jó van, nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltatok, hogy velem tartottatok, a lájkokat, a megosztást, a mindent is. Azt, hogy egyáltalán érdeklődést mutattok a dolog iránt. Nagyon szépen köszönöm, tényleg, szusszanjatok ti is, jövök majd tényleg egy bő negyed óra múlva valószínűleg. Nagyon köszönöm még egyszer, hogy itt vagytok. Na jó, legyetek jók, hisz tudjátok, Maja Games, mondj igent egy kis kikapcsolódásra. Na sziasztok!